elsőként, mert zengzetes hangon betölti a termet, hogy egy kedves vendég megkérdezte, hogy és mikor jön a Winkler. És akkor én ránéztem a Bakácsra, és azt kérdeztem, hogy mikor beszéltél a Winklerrel utoljára? És akkor a Winkler, most a Bakács visszanézett rám, neki van egy ilyen nagyon érdekes tekintete. Tehát tényleg, ahogy a Bakács vissza tud nézni, úgy senki sem tud visszanézni. Tehát visszanézett rám, és azt mondta, hogy én nem beszéltem a Winklerről. Ekkor mind a ketten a menedzserünkre néztünk, aztán a Kovács Tamás menedzserünkre, aki azt mondta, hogy de 3-szor ígérted meg, hogy átküldöd a számát. És megcsináltuk azt, hogy úgy sikerült, hogy meghirdettünk a mai Winkler fellépést, hogy elfelejtettünk szólni neki. De felhívtuk telefonon. Nem nevetnek, nem, figyelem én. Hát pedig, hát igen, én sem nevetném. És felhívtuk telefonon, de éppen autószerelőnél van. És nem tud eljönni, de róla fogunk beszélni végig. Tehát egyrészt tehát sokat fogunk róla beszélni, részben pedig nagyon jók vagyunk, mi úgyis se tudunk soha beszélgetni egymással, a Bakáccsal. Kicsit hátrébb megyek. Előre jöttem. Szinte sose tudunk beszélgetni a Bakáccsal, és itt az alkalom, sőt, hát ugye ez jelentősen megnöveli az interaktivitás lehetőségét, hisz külön-külön minden vendéggel is el tudunk beszélgetni. Én azért is örülök, hogy nem szóltunk neki, bár meghirdettük a rádióban, plakátokon és mindenhol, mert az ő területei, ez az autó, kutya, sport, ez pont azok, amik ez az embernek, nekem nagyon kicsi. Kutya. A kutyával van egy átfedésünk, és a sportszerető emberek vagyunk, sok sportcsatornával, tehát tulajdonképpen tudtunk volna vele miről beszélgetni, nem arról van szó, hogy nem tudtunk volna. De az nem egy hit, hogy mindig azt mondod, hogy értesz hozzá és tudsz róla beszélni. Tehát hiába alszom kutyákkal és lihegnek az